Ezt nyugodtan mondhatjuk. Kömény tábok faragták a magyar fiút. Szerencsére. Egyébként hát otthon kipróbálják a nézők, hogyha kinyújtja a karját, a falhoz teszi, hogy eléri. Rávág egyet a bicepszére, behajlított kézzel, jó erősen, és utána ismét a falhoz teszi a kezét, azt fogja észrevenni, hogy itt a rövidebb lenne a karja. Hát már egy ilyen kis ütéstől is az izmok már bizony nem fognak tudni úgy reagálni, hogyha egy jó gyorsat, pattanósat kéne ütni. Na hát akkor ott van, tessék gyakorolni. Minden mazolistának ajánljuk. Igen. Sok szeretettel. De szülői felügyelet meg. És csak 18 éve felülieknek. Nekik már nem kell felügyelet. Erre a meccsre lehet, hogy kell egyébként, mert minden van gyakorlatilag ebben a találkozóban, ami a K1-ben is. Jön a harmadik menet, majd ha megtörli megint a bíró. Már fejére egy Girardi Konát testét. Erről mindig megfeledkezik a francia. Szerencsé, hogy nem birkózásról van szó, és mondjuk nem kis olajcseppek vannak a francián. Na, Ferenc jön előre, talán kitisztult valamelyest az egyperces szünet alatt. Jó volt, az jó volt bizony Ferenctől. Nagyon jó kis meccs, az eddigi legjobb meccse van este folyamán, ezt talán mondanom sem kell. Aki itt nyer, az biztos, hogy elmondhatja magáról, hogy nagyon nagy meccsen van túl. Csattant a combos Ferencről is. Ha volt az a rugás, csak hát erre jöhetett volna mondjuk egy határozottabb lássöprés is a franciától, nem jött szerencsére. Ez viszont nagyon jó volt, Borda közre bement. Egy nagyon jó hajtja végre Ferenc József a edzői utasításokat itt a harmadik menetben, eddig mindent, amit kértek, megcsinált. Ez rövid volt, mintha kicsit tompább lenne Konát. Igen. Ez jó, és megy előre! Ferenc, na jól van, akkor merített erőt, amit ugye említettem a második menet közepe táján. Na most megint jönnek azokkal a fránya térdesekkel! És ez az utolsó, ez nagyon benn volt. Ó, de kár érte, pedig volt egy olyan pillanat, amikor úgy tűnt, hogy Ferencnek meg lehet, így most számolni kell rá, és ez a menet, reméljük nem számolja ki a bíró. Hát, mehet tovább. Volt egy olyan jel, amikor hát nemzetközi kézjelek alapján ez azt jelentette volna, hogy vége a meccsnek. Na mindegy, lényeg, hogy mehet. Igazából ez a térdrugás nem volt annyira veszélyes, a Ferencnek a kezéről csúszott fel a fejéig, de nem volt az ott bent tökéletesen. Megint azt kell, hogy mondjam, Ferenc hihetetlen nagyot küld. Egy perc van hátra ebből a menetből, itt most már egyrészt nem szabad túlélésre menni, mert az úgy érzem kevés lesz. Másrészt ugye az, hogy számolni kellett a magyarra, az azt jelenti, hogy ez a menet így gyakorlatilag a franciáé. Tehát Ferenc Józsefnek ki kéne ütnie valamilyen úton, módon, azt gondolom, Konátot ahhoz, hogy ezt a meccset megnyerje. 50 másodperc van hátra a menetből. Viszont Konát jön előre, nagyon súlyos térdes volt ott, de most talán levédte. Igen, de jó felütéssel sikerült azért Ferencnek is helyeznie. Nagyon erős a francia. Igen, hihetetlen erős, és ez most már akkor nem csak azt jelenti, hogy testépítésben jeleskedik. Igen. Hanem ugye nem fárad el, ami azért érdekes, mert ilyen robosztus, hatalmas alkatú embernél azt lehet hinni, hogy ugye egyben van, meg úgy is néz ki, hogy mennyire ott van, de azért elfáradnak. Konát bírja. Igen, el kéne találni, valóban ez lenne a legjobb megoldás Ferencnek, de úgy érzem elkészült az erejével. Minden esetre teljesen jogos a taps, azt hiszem, mert hát itt most nem mondom, hogy bármi is lesz az eredmény ennek a meccsnek, mert azt hiszem, hogy ezt megnyerte a francia, de ettől függetlenül jár Ferenc Józsefnek. Robi, te hogy látod ezt? Igen, hát sajnos ugyanazt tudom megerősíteni, amit te mondtál. Rendkívül jó felkészültségű Ferenc, és
erős is, kitartó, jó volt a védekezése, végig nyomás alatt tartott őt a francia, főleg az első két menetben. És itt az utolsó jobbos oldalán közben a lassítást ugye néztük. Illetve az utolsó jobb rugása, jobb lábbal. Viszont Ferenc Józsefnek egyáltalán nem kell szégyenkezni, és valószínűleg azért a jövőben is lesz a küzdősportban helye, és reméljük a K1-ben is. Na, én azért még nem húzom be a biztonság kedvére a francia győzelmét, hát ha máshogy látták a pontozó. Hölgyeim és uraim, a mérkőzés hivatalos végeredménye. Győz 3-0-ás pontozással. In the blue corner, igen, a kapusarokban. Szulejmán Konát. Nem láthatták máshol. Szulejmán Konát az, aki nyer. Egyhangú pontozással, de Ferenc József minden dicséretet megérdemel, és tisztelet ez ugye itt is érződik, ahogy Konát felemeli az ellenfelét. Hát megismerkedtünk meg is.